Sok szeretettel köszöntelek benneteket, a konyhapultomon landolt ez a két UFO. Amit itt láttok, az nem más, mint az amerikai meszkitnek, tehát az amerikai katonai étkészletnek a sütőfőző alkalmatossága. Ezeket szeretném most nektek bemutatni. Itt rendeltem kétfélét, jobb oldalon a német MFH termékét, még bal oldalon a Miltek termékét láthatjátok. A kettő láthatóan nagyon hasonlít, ugye nem véletlenül, hiszen mindegyik az amerikai meszkitet másolja, vonalvezetésében, kialakításában, funkcióiban, és a többi, és a többi. Viszont a Milteknek a terméke másfélszer drágább. És tudjuk, hogy a világban úgy működik, hogy valahol távol van egy gyár, ahol megvan a megfelelő technológia, megvan a megfelelő szerszámozottság, és megvan a megfelelő szaktudás, és ezek gyakorlatilag préselt lemezek. Ezek préselt lemez termékek, tehát ott mondjuk legyártanak ebből vagy megrendelésre, vagy raktárkészletre 50 000 darabot, és akkor mondjuk oda megy az MFH, megvásárol belőle 25 000-et, oda megy a Miltek, megvásárolja a másik 25 000-et, ő rak rá valamennyi haszonkulcsot, és ő is rak rá valamennyi haszonkulcsot, és amikor ez piacra kerül, akkor gyakorlatilag két tök egyforma terméket kapunk, ami ugyanarról a gyártósorról gördült le, ugyanazokkal a szerszámokkal, ugyanaz minden, ugyanabból a lemezterítékből, csak a különbség az, hogy az egyik az drágább. Na most kíváncsi voltam, hogy itt erről van-e szó, vagy kapunk-e bármi pluszot ezért a másfélszeres szorzóért. Még mielőtt rámennék a különbségek bemutatására, bemutatnám magát a terméket egy pár szóban. Teljesen mindegy, hogy melyiket mutatom be, mint mondtam, méreteiben, funkcióiban, alaksajátosságaiban, mind a kettő egyforma. Nos, akkor kezdjük vele. Mint láthatjátok, ez áll egy alsó és egy felső részből, tehát egy serpenyő és egy fedő. Van egy mechanika is, egy ilyen mechanikai zár, ami gyakorlatilag összefogja ezt a két részt, hogy ne hújjon szét a táskánkba, vagy szállítás közben. Tehát ez nem tud innen szétcsúszni, leesni. Van rajta egy ilyen fül, hogyha fel akarom akasztani valahova szögre, vagy hozzá akarom erősíteni valamihez, vagy a táskámba nem fér bele, és kívülre akarom ezt valahogy ráfogatni, akkor ennél a fülnél van erre lehetőség. Le tudom pattintani ugye ezt a részt, oldom ezt a mechanikai reteszelést, és lehajtom ezt a nyél részt, gyakorlatilag ugye ez a nyél egyben a zár is, tehát ez a serpenyőnek a nyele. A fedő pedig nyilván maga a fedő, főzéskor le tudjuk fedni az ételünket, illetve egyben a tálaló is, ami ide rá tud menni. Ilyenkor ezt a részt oda be tudom akasztani, és akkor így egybe gyakorlatilag tudom tálalni az ételemet, és már fogyaszthatom is. Nagyon ötletes, nagyon kompakt, nagyon jó megoldás. Jó használható. Nos, nézzünk rá akkor kicsit közelebbről ezekre a termékekre. Tehát, mint ahogy mondtam, jobb oldalon MFH, bal oldalon Miltek. Mind a kettő német. Nos, az biztos, hogy ez a két termék nem ugyanabban a gyárban, nem ugyanarról a gyártósorról, nem ugyanabból a lemezterítékből, és nem abban a présszerszámban, és nem is azon a présgépen készült. Nézzünk kicsit rá jobban. Láthatjátok, hogy az MFH-nál ugye nyilván a bepréseléskor, amikor alakot adnak ennek az egésznek, keletkezik egy rádiusz. Ez a rádiusz itt pici. Nem mondom, hogy éles, de kicsi. A Miltek termékénél ez egy sokkal íveltebb felület, sokkal nagyobb a rádiusz. Ez azért van, mert ez egy vastagabb lemezből készül. Ugye a préseléskor a nagyobb lemezvastagság nagyobb rádiuszt von maga után. Ez a lemezvastagság különbség, ez nyilván megmutatkozik a terméknek a súlyába is. Ez körülbelül ilyen 480 g körül van, ez pedig ilyen 360 g. Ha cipelni kell, akkor nyilván ezt kényelmesebb, kellemesebb cipelni. Itt valamennyi azért ennél nyilvánvalóan a masszívsághoz hozzátesz, illetve nem tudom, hogy ez a lemez vastagság, ez majd megmutatkozik-e mondjuk sütéskor, elképzelhető, hogy a vékonyabb lemezben, mivel az nem annyira egyenletesen adja át a hőt, lehet, hogy kicsit előbb
kapja mondjuk a tojásrántottát. Ezt nem tudom. Vagy ezt ki kell próbálni. Na most a másik, amit beszeretnék mutatni, hogy ez a két termék ez nem csereszapatos egymással. Bármennyire is hasonlítanak, bármennyire is ugyanazt a vonalvezetést követik, nem csereszapatosak. Megpróbálom áttenni erre a másikra a tetőt, és láthatjátok, hogy ez rohadtul nem illeszkedik. Ugye más a lemezteríték, és más a szerszám is, igazából minden más. Függetlenül attól, hogy űrméretben, és nagyjából ugye a méreteik is, tehát így 20 centi körül van, itt pedig ilyen 16,5-17 centi a szélessége. A harmadik különbség, amit beszeretnék mutatni, az itt a nyél csatlakozásánál van. Ugye ez egy elég hosszú nyél, egy elég vékony anyagból van ez legyártva. Ennél az MFH-nál látszik is, hogy ez egy viszonylag vékony anyag. A Miltech valamivel vastagabb anyagot használ eleve. Ugye próbálják ezt kimerevíteni jobban, hogy ne hajoljon annyira le ez a hosszú nyél, kap egy ilyen ívet és egy ilyen benyomást még ide. Ezzel próbálják meg ugye a merevségét ennek növelni. Beleraktam mindegyikbe egy 400 g-os konzervet, megnéztem, valóban egyébként az MFH-é már az önsúly alatt is egy kicsit hajlik. Nem fog leszakadni, de hajlik. A Miltech az jóval masszívabb, érezhetően jóval masszívabb, de ez nem csak ennek köszönhető szerintem, hanem ha megnézzük itt a nyél csatlakozása, ami mind a kettőn egyébként itt van egy ilyen zsanér, és ez egy alumínium szegeccsel van ide rögzítve. Ha megnézitek viszont, itt ő jön, egy kis rádiusszal beveszi a kanyart, és már jön is a csatlakozás. Gyakorlatilag nem támaszt rá nagyon hát erre a szegecsre ül itt fel ez a dolog. Tehát maga ez a visszahajtott nyél, nem tudom mennyire látszik. Nem támaszt rá nagyon stabilan, konkrétan erre a külső felületre. Míg ennél itt egy sokkal nagyobb, öblösebb rádiusz van kialakítva, ami nagyon frankon rátámaszt egyébként a serpenyő külső felületére, vagy legalábbis erre a részre itt. Tehát szerintem ez is a stabilitás. Itt gyakorlatilag majdnem, hogy a szegecs viseli a terhet, és semmilyen alátámasztás nincsen. Amit itt ez az öblös rádiusz biztosít. Összességében véve, szerintem mind a két termék megfelelő. Ezt mindenki maga döntse, hogy neki ez megér egy másfeles szorzót. Ennek a lemezvastagsága sem vékonyabb semmivel, mint mondjuk egy tatonka főzőedény készletének a falvastagsága. Tehát én merem ajánlani mindkettőt. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!